Sziasztok! Hármas kapcsolati kiraklást csinálunk, ahogy én szoktam az én olvasásomban. Van az együtt élő páros, akik életvitelszerűen együtt élnek. Vannak, akik nem élnek együtt életvitelszerűen, még akkor sem, hogyha mondjuk így naponta találkoznak. Tehát ők egy olyan páros, akik között van energetikai kapcsolódás, kvázi párnak tekinthető, de nem élik együtt a mindennapjaikat életvitelszerűen, és amitől hármas kapcsolódás lesz, az az, hogy a két párnál a középső személy az ugyanaz, tehát lesz egy együttélőtárs, a középső személy, és egy harmadik személy. Én mindig így olvasom, és most sincs ez másképp, úgyhogy megnézzük, hogy mit tudhatunk meg a kapcsolódásról. Jelenleg hogyan áll az együttélők, az életvitelszerűen együttélők kapcsolata. Mit lehet arról a kapcsolatról megtudni? Hozzá is kezdünk. Lássuk akkor, hogy van az együttélők kapcsolata. Mit tudhatunk meg arról, hogy van az ő kapcsolatuk. Láthatólag nagy veszekedések vannak, illetve lehet itten valamilyen, akár az is lehet, hogy a veszekedések lezárulnak, és a némaság időszaka állít be, mert olyan, mintha ráébredtek volna arra, hogy itt az érzések tulajdonképpen már kivesztek ebből a kapcsolatból. Minden, ami a múlt, az legfeljebb összeköti még őket, de már sem a beszélgetés, sem a kettejük érzelmi kapcsolódása nincs jelen, és hát itt teljesen azt érzem, hogy ebben a kapcsolatban itt most nagyon a némaság vette át a szerepét. Megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg itt a halálról. Ahogy mondtam, itt azt éreztem az előbb is, hogy itt a beszélgetések már nincsenek szavak, amelyek kifejeznék azt, amit ők belül éreznek, mert eltávolodtak, nagyon is eltávolodtak egymástól, és próbálnak nem tudomást venni arról, hogy ők egy pár, próbálják úgy tenni, minthogyha két idegen lenne egymással, vagy hogy így próbálják elviselni a jelenlegi helyzetet. Nem az mutatkozik, hogy ők például ezt a kapcsolatot akarják lezárni, hanem különböző trükköket találnak ki, hogy a látszatot, a kapcsolat látszatát fenntartsák, miközben pontosan tudják, hogy itt már nincsen érzelem, sőt, most már szavak sincsenek. Megnézzük még ezt a veszteséget. Hogy mi ez a veszteség? Úgy tűnik mind a kettejüknek elegük van már a sok vitából, elegük van a veszekedésből, és a legnagyobb problémát azt hiszem mindkettejük esetében azt jelenti, hogy nem hajlandók meghozni egy döntést. Nem hajlandók döntéseket hozni. És bizony a döntéseknek a halogatása, az, hogy nem hozunk döntéseket, az bizony azt jelenti, hogy még nem vagyunk meg elég felnőttek. Nem vállalunk felelősséget az életünkért, azért nem hozunk döntést, mert nincs meg bennünk az a felnőtt tulajdonság, hogy vállalok a felelősséget az életemért, és ha hozok egy döntést, akkor annak a következményeit viselem. És úgy tapasztalom, hogy a mai magyar lakosságnak
a 60-70%-a sajnos ebben a cipőben jár, nem vállal felelősséget a döntéseiért, és bármennyire is tiltakoznak most itt a hallgatók, mert érzékelem, hogy majd amikor halljátok, akkor de én igen, nem. Ha igen, vállalnád, akkor nem itt ülnél és néznéd ezt a videót, hanem tennéd a dolgod. De nem teszed, hanem várod az új információt arról, hogy mi történik, miközben döntened kellene. És itt ez a lényeg benne, hogy ezért is van itt is azért van a hallgatás, mert mint ahogy az előbb mondtam, hogy nem mernek döntést hozni, nem mernek, csak úgy tesznek, hogy ez a kapcsolat valójában már még működik, miközben meg nem működik, mert már beszélni sem beszélnek, már nincsenek érzések, csak a múltba csimpaszkodnak bele, mert hogy valamikor jó volt. Itt, bocsánat, ha ennyire nagyon nyíltan és fájó esetleg, amit mondok, de most a mostani energiák pontosan ezt hát kényszerítik ránk, mondjuk így, hogy nézzünk már szembe igazán magunkkal, és ismerjük már be, hogy nem működnek már dolgok, de mi annyira ragaszkodunk. És elmondom nektek azt, hogy a 12-i napfogyatkozással, még hogy csak részleges volt is, akkor is ennek az energiája pont arról szól, különösen azért, mert hogy közel állt a leszálló holdcsomóhoz, ami a múltunkat szimbolizálja, hogy abba kell hagyni a múltba való csimpaszkodást, abba kell hagyni azt, hogy állandóan visszamenekülök valahova a múltnak a dolgaihoz, és elindulni előre. És pont ennek a kapcsán néztem végig az életemnek azokat az időszakait, amikor ehhez hasonló napfogyatkozások voltak, és igencsak megdöbbentem, amikor például azt tapasztaltam, hogy a legutolsó ebből a sorozatból származó napfogyatkozáskor hasonlóan a leszálló holdcsomó közelében történt ez meg, akkor én nekem olyan veszteségem lett, mire a napfogyatkozás hatása elmúlt, amit aztán még évtizedek múlva is nehezen tudtam feldolgozni, mert nem hozta meg a döntéseket, illetve a múltba próbáltam visszamenekülni, szóval itt most azért is vagyok ennyire őszintén ezzel kapcsolatosan, mert tudom, hogy ezzel sok fájdalmat lehet megspórolni, hogyha az ember önként áll bele, és nem várja meg, ameddig a sorsa az, hát mondjuk úgy orba vágja, vagy a kártya nyelvén, a taró nyelvén, hogy jön a torony és dől. És itt azt látom, hogy ez a páros, ez várja a tornyot, ő nem akarja egyedül, egyikőjükben sincs meg ez a vagy lehet, most úgy tűnik, hogy nincs meg az a elhatározás, az a bátorság, hogy akkor jó, én akkor döntök, jó, én akkor vállalom a kockázatot és vállalom a felelősséget. Lehet, hogy ez egyeseknél, mondjuk itt most menet közben azt éreztem, hogy miközben ezt kimondtam, hogy nincs meg egyikőjükben sem, hogy lehet, hogy van itt néhány közületek, vagy néhány érintetnél, akik komolyan fontolóra veszi ezt a változtatást, komolyan fontolóra veszi ezt a döntést, bár akkor ez azt jelenti, hogy elképesztő veszekedés hullámmal és özönnel találja szembe magát, és ez is elbátortalaníthatja. És például milyen veszekedés hullám? Hát ha van valakinek itt családja, akkor szükebb, tágabb, tehát nem csak a gyerekek, hanem a teljes nagy rokonság vagy ismerősök, azok is, hogy le tudják támadni, miközben nem ők élik meg az életüket. És itt fontos megjegyezni, hogy a másik életét nem én élem, és én nem mondjam meg azt, hogy ő neki ez miért nem jó, vagy mire kellene, és itt az látszik, hogy ez a páros, ez ettől szenved. Megnézzük akkor a másik párost, hogy az ő kapcsolatuk hogyan áll.
az a páros, akik nem élnek életvitelszerűen együtt, tehát a középső személy és a harmadik személy kapcsolata mit mutat? Milyen az a kapcsolat? Mit mutat ez a kapcsolat? Milyen az? Mit mutat ez a kapcsolat? Hát úgy látom itt az, hogy váratlanul valami jó történik, azt csak a titkos vágyaikban gondolják, a titkos, legtitkosabb gondolataikban szerepel az, hogy itt ebben a kapcsolatban valahogy jól alakulnak mégis a dolgok. A kommunikációban lehet, hogy megvan közöttük az érzelmes kommunikáció, vagy legalábbis valamilyen módon kifejezhetik egymás iránt azt, amit éreznek, de mondom, itt nagyon érződik annak a másik kapcsolatnak az energiája, és itt semmi pozitív várakozást nem érzékelek most ebben a kapcsolatban. Megnézzük a tolvajt. Lehetséges, hogy itt a várakozás energiája azért is van, mert hogy a középső személy úgy érezheti, hogy ő neki jelentős anyagi változásra volna szüksége, mert és ott az előbb is már megjelent, hogy minthogyha ott, mert ugye a veszteséglapja volt középen, minthogyha neki ez ilyen nagyon-nagyon nagy veszteség érte volna, anyagi téren is, vagy az életterén is, és akkor itt ez a jelentős értékváltozás az azért volna szüksége, hogy újra talpra tudjon állni. Hát, ha valaki ilyen helyzetben van és nézi ezt a videót, akkor elmondom, hogy ahhoz, hogy ez megtörténjen, ahhoz először tenni kell egy-két apró lépést, és akkor tud segíteni, akkor tud rácsatlakozni az isteni energia. Tudjátok, van az a mondás, az a magyar mondás, hogy segíts magadon, Isten is megsegít. Tehát itt fontos a sorrend, hogy előbb te segíts magadon, és utána jön az isteni segítség. Fontos, hogy tudjuk, hogy ennek mindig ez a sorrendje, hogy nekünk lenni kell egy határozott célnak, lenni kell egy határozott tervnek, vagy legalábbis egy elhatározásnak, és ahhoz kell kérni az erőt és az energiát a Teremtőtől, hogy segítsen, hogy tudjunk lépni, és legyen meg az erőnk, meg hát mutassa meg az irányt. Szóval, hogyha imádkozunk ilyen, vagy kérünk ilyen módon, akkor ez így lehet, anélkül, hogy konkrétan megnevezném például, hogy mit csináljon a Teremtő, hanem csak azt, hogy mutassa meg, hogy merre kell menni. Így nem bántjuk meg, nem a bőgünket mutatjuk meg a Jóisten iránt, hanem azt, hogy az alázatot, és azt, hogy kérjük és várjuk a segítséget. Neki ez lenne most fontos, hogy ebből túl tudjon lépni. Megnézzük még itt az üzenetet. Az üzenet. Igen, lehetséges, hogy beszél is erről a harmadik személynek, hogy ő milyen anyagi helyzetben van, és hogy mennyire kiüresedett ez a kapcsolódás. Fontos felhívnom a figyelmét a harmadik személynek, hogy ebben az esetben nem az a te dolgod, hogy te old meg helyette az anyagi problémát, hanem az a helyzet, vagy az a te feladatod, hogy ahogy az előbb mondtam, hogy ő neki úgy kell kérni a Teremtőtől, hogy közben nem utasítja, itt is úgy kell, ha segíteni akarsz, úgy kell segíteni, hogy te nem tukmálod rá magadat, vagy nem pénzt adsz konkrétan, hanem arra ösztönzöd, hogy ő keresse a Teremtővel a kapcsolódást, és ő mondja meg, hogy mit szeretne tőled, és mondom, ne pénz legyen. Lehetőséget lehet adni, támogatást, így lelki támogatást lehet,
mert akkor, ha nem ilyen módon történik a dolog, akkor ott egy elkötelezett kapcsolat jön létre, úgy fölérendeltségi kapcsolat, és akkor az már nem párkapcsolatról van szó. Tehát itt nagyon fontos az, hogy ezt a harmadik személy, hogyha ilyenről szóba kerülnek a dolgok, akkor nem adok kölcsön neki. Oldja meg másképp, te tőlem. Még nem vagyunk egy pár. Tehát attól függetlenül nem életvitel, nincsen közös kassa, nincsen olyan, hogy ő majd kisegíti. Ez nagyon fontos, hogy itt a harmadik személyben is ez is tudatosodjon, hiszen, mint ahogy mondtam, most a napfogyatkozás után az indul el, és ez tart most 1,5-2 évig időszak, amikor ebben a régi mintáinknak a levetésében kell változtatnunk. És ha eddig ilyen volt az a nagy segítőkészség, akkor viszont ebben hátrébb kell lépni, és más megközelítést alkalmazni. Ez egy lehetőség, én elmondom, hogy mit lehet, aztán mindenki annyit fogad meg belőle, amennyit képes. És megnézzük akkor, hogy mi újság az életvitelszerűen együtt élőknél, hogy van az ő kapcsolatuk. Mit lehet tudni arról, hogy azok abban a kapcsolatban hogyan gondolnak egymásra a felek, kettőt kérnék szépen. Mit gondol egymásról itt ez az együtt élő pár? Először a társ, mit gondol a középső személyről? És mit gondol a középső személy a társáról? A középső szeméről úgy látom a társa, úgy vélekedik, hogy túlságosan a gondolataiba merül, túlságosan sokat gondolkodik, és túlságosan úgy éli meg a dolgokat, hogy elvonul akár, vagy pedig olyan gondolatai vannak újabban, ami régen nem volt. Például, hogyha így ahogy néztük az előbb is, hogy anyagi veszteségek voltak, lehet, hogy számon kéri, hogy mit csinál a pénzzel, amit ő megkeres, hogy nincsen semmink se. Tehát, hogy lehet, hogy egy ilyen nagy változást érzékel a társ a középső személy részéről. Megnézzük itt az utazást, hogy mit tudhatunk meg erről. Itt is kijött a veszteség, tehát biztos, hogy a társa pontosan érzékeli azt, hogy ez a középső személynek mekkora tragédia, az, hogy jelenleg ők olyan helyzetben vannak, amilyenben, és ha bármilyen, és még azt gondolja, hogy bármilyen megújulási, meg megújítási ötletet, javaslatot hoz elő, akkor az úgy tűnik számára, minthogyha a középső szemét egyre mélyebb letargiába kergetné, egyre nagyobb, vagy egyre jobban visszavonulna az ő kis barlangjába, az ő kis gondolatvilágába, és lehetséges, hogy itt a régi dolgokkal, már úgy értem, hogy amit a hozott mintáikkal kapcsolatosan, talán itt a társnak is vannak olyan elképzelései, gondolatai, hogy azt felülírni, de az is lehet, hogy például így a középső személy meg már ki is, tehát el is mondta, hogy ő bizonyos dolgokon, amit ők régen megbeszéltek, vagy amit a családban fontosnak tartottak, hogy azon változtatni szeretne, mert hogy az így nem tartható. És bizony itt az látszik, hogy ezt a társ valahol tudja. Hogy mennyire fogadja el, az egy más kérdés, de a gondolatai szintjén ezzel tisztában van, hogy a középső személynek ilyen nehézségei vannak. A középső személynél meg azt látjuk, hogy
amikor ezt kiraktam, az jött hozzá, hogy a világ pénze nem elég a társának, és hogy itt tulajdonképpen már nem csak az anyagi részét jelenti az, hogy a világ pénze nem elég, hanem azt is, hogy már nem látja benne azt, aki volt régen. Már nem látja a társában azt a nagyszerű oldalát, amit régen látott, hanem valami egészen más lát a társában, mint aki korábban volt. Megnézzük akkor, hogy itt mit tudhatunk meg erről bővebben. Itt, amikor raktam ezt ki, akkor az jött, hogy lehet, hogy rálát most már a társára olyan szempontból, hogy állandóan újabb és újabb vágyakat fogalmazott meg, újabb és újabb dolgokat akart mindig, mint amire éppen futotta volna, vagy éppen, ha már megkapott valamit, akkor most másikat akar. És bizony itt, amikor ezt a kettőt raktam, akkor az jött még közben, hogy de ezt így meg kellett tapasztalniuk. Tehát olyan, mintha ezt az égiek rendezték volna el, ezt a kettőjük kapcsolatát, és meg kell tapasztalni a középső személynek ezt, hogy a társára pazarolja mondjuk ezt a rengeteg energiát, vagy rengeteg pénzt, vagy mindenfélét. És akkor így például, hogyha így az asztrológiával akarom összhangba hozni, vannak, és benne van a képletekben, akit ez így konkrétan érint, hogy van akinél például az a sors feladata, hogy ő nem annyira nyilvánvalóan érzékeli, hogy ő önző lenne, de mégis mindent úgy él meg, hogy az én világomban, az én hozzáállásom szerint, és meg kell tanulnia az, hogy a társnak, a külvilágnak például sokkal többet adok, mint ők nekem, és ezt ráadásul úgy kell tennem, hogy nem várok érte cserébe semmit. És ennek, akinek például ilyen 7-es házas felszállóból csomója van, annak az a lényeg, hogy ő ezt nagyon nehezen éli meg, bele hal szinte. Olyan nehéz, egy felszállóból csomó megvalósítása mindig ezt jelenti, de az ő számára ez a nehéz. És a másik, amit mondtam itt az előbb, hogy neki azért kellett ez a kapcsolat, még például az is előfordul, hogy amikor hogy benne van így a horoszkóban, hogy neki kifejezetten az és kizárólag az a társa lehet. Tehát ez is meg van előre határozva, hogy nincs olyan opció, hogy ő mást vesz feleségül, vagy megy férjhez, hanem ahhoz kellett neki. Erre is vannak utaló jelek például a horoszkópban, és ez meg azért, mert akkor ők személyesen egymásnak tartoznak, karmikus tartozásuk van, és csak ők egymással tudják azt rendezni, és miután azt rendezték, azt kiegyenlítették, akkor léphetnek át másik fajta területre, ahol fejleszthetik az ő szellemüket, a lelküket, és itt most én ezt nagyon is azt érzékelem, hogy ez egy lehetséges, nem feltétlenül van így, hogy csak is kizárólag rájuk érvényes, de itt most ez még pluszba jött, ugye ez, amit mondtam, hogy a világpénze nem elég, mert mindig újabb és újabb ötletei, vágyai voltak, és hát mondjuk láttam ilyet, például az anyósomnál, hogy amikor aztán valaki nemet mondott neki, nevezetesen az apusom, akkor ő hirtelen beteg lett, sőt, még kórházba is tudott menni, úgy el tudta intézni ezt az egészet, és itt ilyet is lehet, hogy ő például a középső személy erre is rájött, hogy ilyesmire is példa volt korábban, és mindig a nehézségeket az anyagiak okozták, mert hogy a vágyaik is nem voltak összhangban a valós anyagi dolgokkal. Ugye lehet, hogy
vagy a társ az, mint ahogy az előbb is mondtam, és akkor ennek azért mondtam el, mert hogy itt megvannak mindennek a karmikus okai, megvannak azok a láthatatlan világban vállalt feladatok, amik így a fizikai síkon megnyilvánulnak, és ezek vannak mögötte, és ha ezt megértjük, akkor, hogy ilyen tartozásokat kell rendeznünk, akkor sokkal könnyebb elfogadnunk azt, hogy miért történnek ezek a dolgok, és akkor így fogunk tudni a rezgés szintünket is emelni, és például az, amit tervezek, vagyis hát nem tervezek, hanem már most már biztosan indul szeptembertől, ez az a fajta önmegértési asztrológia az Orion csillagában, ott kifejezetten ilyeneket nézünk meg az egyének, mindenkinek a saját horoszkópjában, és reményeim szerint, aki végig csinálja, az a végére pontosan fogja tudni, hogy neki az életében miért úgy történnek a dolgok, és ebből aztán ő sokkal magasabb tudati szintre emelkedik, a rezgés szintje változik általa, és azt tapasztalom, hogy akikkel így dolgoztunk, azoknak az élete is gyökeresen pozitív irányba tud változni. Ez itt is erre lehetőség lenne, de ehhez nagy önfegyelem kell. Na, megnézzük akkor a másik csoportnál, vagy a másik kapcsolatnál, hogy ott mit lehet tudni, hogy ott mit gondolnak egymásról, mit gondol a középső személy, és a harmadik személyről, kettőt kérek itt is, mit gondol a középső személy a harmadik személyről, és a harmadik személy a középső személyről. Érdekes itt, ahogyan a középső személy itt a lelki ürességet, vagy lehet, hogy ő azt érzi, hogy a harmadik személy nem érti meg őt lélekben, mert esetleg a harmadik személy az olyan módon kommunikál vele, ami fölhívja a figyelmét arra, hogy mi az, amit ő lát, amit ő kívülről meglát az ő kapcsolatában, vagy vagy a középső személlyel összefüggésben, és ezt a középső személy még azon a tudatszinten van, amikor ő személyes támadásnak éli meg ezeket a véleményeket, és akkor itt fölhívom a figyelmet arra, hogy amikor szokták mondani a harmadik személlyel való beszélgetéseimben, hogy hát én el szoktam neki mondani, hogy mi történik vele, ő ezt ilyen támadásnak éli meg, mert hogy egyrészt nem akarja, hogy nem akar látni, vagy pedig még nem áll készen arra, hogy lásson, és azt, hogy fel akarjuk nyitni valakinek a szemét, de ő még nem áll készen, akkor azt ő támadásnak veszi, és manipulálásnak érzékeli, miközben nem az a manipulálás, hanem egészen más a manipuláció. Megnézzük akkor itt még, hogy mit tudhatunk meg így a középső személy gondolatairól, és még arról is. Itt lehet, hogy ettől függetlenül mégis valamiféle megújulásban reménykedik, vagy azt várja, hogy a sors majd kettejüknek ezt a kicsit távolságtartó, kicsit eltávolító kommunikációját megváltoztassa, és bizony abban is a gondolataiban az is ott van, hogy ha találkoznak, akkor lehet, hogy megint vita lesz közöttük, lehet, hogy megint veszekednek, vagy valamit a harmadik személy úgy érez sérelmesnek, hogy azt szóvá teszi, úgyhogy itt nem a felhőtlen gondolatokat látjuk, hanem azt, hogy itt is van valamiféle tartás a középső szemében, hogy tart valamitől, tart a harmadik személy reakciójától. És a harmadik személynél pedig a nosztalgiát látjuk, hogy ő a gondolataiban sokszor időzik ott, hogy
milyen volt a kapcsolat elején, vagy milyen volt korábban a kettejük kapcsolata, vagy a középső személy milyen szenvedélyes volt, és hogy maga az a kapcsolat, ez milyen ajándék volt mindkettejük számára. Erről kérek még ehhez. Kérek még. Addig volt ez ajándék a kettejük számára, ameddig nem kezdett el valamelyikőjük túlságosan sokat beszélni a vágyakról, vagy esetleg ketten elkezdtek a vágyaikról beszélni, vagy azokat hangsúlyozni, és olyan, mintha ez egy ugye döntéshelyzetet teremtett volna, de a döntés azt nem igazán sikerült megoldani, és akkor ez elkezdte a kapcsolatot kicsit lejjebb húzni, a kettejük kapcsolatát, vagy legalábbis a kapcsolódás minőség az elkezdett ellaposodni. Megnézzük akkor, hogy milyen érzések vannak egymás iránt. Először, akik együtt élnek, az ő érzéseiket kérek szépen, ők hogyan éreznek egymás iránt, kettőt ismét. A társ mit érez a középső személy iránt? Mit érez a társ a középső személy iránt? És a középső személy a társ iránt? Úgy látom, hogy a társ az betegesen csimpaszkodik a múltba. Láttam olyat már, hogy úgy mondjuk így megfogta magának a társa a középső szemét, mert hogy ő mondjuk szerelmes volt bele, vagy egy jó partit látott benne, szóval az indokokat mondjuk azt most nem érdemes firtatni, hogy ki miért. A lényeg az, hogy nagyon akarta, hogy ez a kapcsolat kettejük között létrejöjjön, és ő tette meg a sok-sok első lépést, még akkor is, amikor ez úgy nem akart jönni. Ugye láttam már olyat is, hogy főleg a régi világban, amikor még az volt a divat, hogy ha valakit felcsináltak, akkor az vegye is el, és akkor megtette azt, hogy lefeküdt még a házasság előtt azért, hogy terhelbe essen, és akkor így kényszerítse rá a másikat. Tehát itt én nem mondom, hogy ilyenről van szó, de bizony ez már az a véglet, ahova bárki el tud menni. Itt is olyan volt lehetséges, hogy a kezdet, de minden esetre a kezdeti jó időszakba kapaszkodik a társ, aki állandóan oda akar visszajutni, nem veszi figyelembe, hogy közben változtak ők is, az idők is, a gyerekek is, akkor úgy látszik, ahol vannak azok is. Minden változott, és ő még mindig a múltban él. Nézzük akkor, mit tudhatunk meg erről bővebben. Lehet, hogy anyagilag is sokkal jobb volt a kettejük kapcsolata, de mégis az látszik, hogy ő nagyon, egy idő után nagyon elmagányosodott ebben a kapcsolatban, és csak az otthonról hozott minták, illetve a közös otthonnak az ereje volt az, ami őt megnyugtatta és örömmel töltötte el. Ha arra gondolt, akkor az mindig is jó volt neki, azt tudta kimenteni ebből a szomorú, beteges állapotából, miközben meg úgy látszik, itt megint visszatér az első kérdésnél a látható dolgok, hogy miközben itt most rengeteg minden megváltozott, anyagi veszteségek történtek, a múlthoz
kapcsolódóan is, hát vagy rájött arra, hogy például amit ő csinált, vagy ahogyan a kettőjük kapcsolata kezdődött, az úgy nem volt fair, és mondjuk bizony néha az ember arra is rádöbben, hogy mit csinált annak idején, és hogy akkor oké, akkor meg kell fizetnem az árát. Ez is benne van a pakliban, itt jelen esetben az is benne van, hogy ő azért ezt tisztában van, csak még nem biztos, hogy vállalja érte a felelősséget, és akkor azért csimpaszkodik így a múltba, hogy oda szeretne visszatérni, hogy menekülne a jelen valósága elől, de mint ahogy az elején mondtam, bizony a következő 1,5-2 évben ennek a következményekkel bizony szembe kell nézni, és jobb, hogyha minél előbb tesszük meg a magunkét, mert annál kevésbé fog fájni. És ahol már érzéseket kérdeztem, akkor ő bizony nagy fájdalommal és nagy energiával ragaszkodik ehhez a régen olyan jó volt dologhoz. A középső személynél meg azt látjuk, hogy itt ő neki az érzéseit az befolyásolja, hogy milyen szokásrendszerük van. Lehet, hogy ők egy ilyen speciális, akár ilyen társadalmi szokások szerint élnek, de az is lehet, hogy a családi mintázatban van benne az, hogy hogyan élik meg a kapcsolatot. Mondok erre egy példát, hogy például amikor valakinek nagyon erős a rák energia, például itt, hogyha a társ nagyon, és egy ilyen családcentrikus, egy ilyen nagyon otthon, de ez meg van spékelve egy kis szórakozási energiával, akkor ő hajlamos arra, hogy élete végéig elvárja, hogy ő körülötte legyen az egész család, mindig minden ünnepet, mindig minden születésnapot ott kell tölteni vele együtt, mert ő neki mondjuk nagyon erős a rák dominancia van a születési horoszkópjában. Még a többieknél ugye nem így van, általában ez így szokott lenni, pontosan azért, hogy egymást így tanítsák, hogy kiegyensúlyozzák a túlzásokat, és olyan, minthogyha itt a társnak a társal kapcsolatos érzéseknél, a középső személynél ez jelenne meg, hogy ott bizony ő ezt a fajta szokásrendszert, azt néha túlzónak találhatja. Megnézzük akkor, hogy mi van itt még. Mit tudhatunk meg? Itt akár hangot is adhatott már ennek korábban a középső személy, hogy ez ő neki sok, ahogy ő nem szereti ezeket a látszat találkozókat, nem szereti ezeket a látszat ünnepeket, ez kifejezetten rosszul éli meg ezeket, de mint mondtam, hogyha a társa ezt azért csinálja, mert hogy neki ez a természetes, akkor ezt ő meg sem hallja, illetve a személy elleni támadásnak veheti. Akkor is, hogyha nem így van a horoszkópjában, hanem csak a hozott családi minták azok, amelyek őt erre készteti. Viszont így látszik, hogy a középső személynek ez nagyon nem tetszik. Ő nincs erre ráhangolódva, neki ez nem jön be. Itt az egyik őjük ugye az látszik, hogy a múltat csiratja vissza, a másik meg azt látja, hogy itt olyan dolgokat kell neki megtenni, amit ő nem szívesen csinál, és lehet, hogy hiába beszél róla, mégsem veszik figyelembe az ő kívánságát, az érveit. Megnézzük akkor, hogy mi hogyan éreznek a másik kapcsolatban egymás iránt. Mit tudhatunk meg a harmadik személy és a középső személy érzelmeiről? Kettőt kérnek szépen. Először a középső személy hogyan érez a harmadik személy iránt, mit érez a középső személy, és mit érez a harmadik személy a középső személy iránt.
A középső személy rengeteget gondolkodik a kettejük kapcsolatán, nagyon-nagyon sokat, azt is, hogy mennyire normális a kettejük közötti vonzalom, az, hogy mennyire szokványos, vagy mennyire egészséges, illetve az hogyan lehet esetleg ezt kordában tartani, mert bizony érezheti azt, hogy ez szinte már beteges, ahogy ők egymáshoz ragaszkodnak. Megnézzük, hogy ez mit tudhatunk még meg erről. Itt megint megjelenhet a középső személy érzelmeiben az az anyagi bizonytalanság, amit már korábban is láttunk. Az érzéseiben ott van az, hogy ő el tudja képzelni a kettejük kapcsolatát együtt, viszont nagyon fél attól, hogy hogyan tudnának ők együtt lenni, nagyon fél attól, hogy ezt hogy lehet anyagilag megvalósítani, és azért mondtam, hogy szinte már beteges az, hogy mennyit gondolkodik, tehát milyen erős kettejük között ez a kapcsolódás, mert az az erőssége, a kapcsolódás erőssége készteti őt arra, hogy ilyeneken gondolkodjon, hogy együtt lakni, együtt élni, de félek tőle, de hogyan lesz, de miből élünk. Szóval itt ez a rengeteg kétség is megjelenik, ugyanakkor megmondom, ez a nagy erő, ez a nagy vonzalom is itt van. És itt van a harmadik személynél is, akinél egyértelműen az látszik, hogy ő kifejezetten az érzéseiben a vágya és a szerelem jelenik meg, tehát azért ezen nem sok magyarázni való. De megkérdezem, hogy mit tudhatunk meg erről bővebben. Az ő esetében a problémát az okozza, hogy elképzeli ő is magában azt, hogy kettejük között a kapcsolódás komolyra fordul, szenvedélyes lesz, viszont azt is elképzeli hozzá, hogy nem biztos, hogy meg lesz itt a kettejük között a hűség, az elköteleződés, és bizony emiatt veszekedések és viták is lehetnek, akár már most is. Tehát, hogy akkor nem véletlenül jelent meg itt a középső személynél, mert lehet, hogy már itt beszéltek is arról, hogy milyen lenne együtt, viszont itt a harmadik személy akár úgy is, hogy meghúzza a határait, hogy na hát én mellettem aztán más nem lehet, tehát ha úgy gondolod, akkor ne is gyere, tehát hogy ezt így konkrétan akár ki is jelentheti. És bizony azért hiába van ott az érzés, minden vágy és minden érzelemmel együtt, azért ez mégiscsak elbizonytalanítja a harmadik személyt is, és tulajdonképpen itt az is belejátszhat, hogy kvázi ezzel is tesztelik az égiek ezt a kapcsolatot, hogy meddig hajlandóak elmenni, mit hajlandóak a másikért megtenni. Tehát itt én most inkább azt érzem ebből az érzéseknél, itt ebben a kapcsolatban, hogy itt egyfajta égi tesztelésen vannak ők, hogy mennyire erős ez a kapcsolat. Ugye itt is azt mondtam, hogy ő úgy érzi, hogy ez egy nagyon-nagyon megbetegítően erős kapcsolódás közöttük, és itt megint megjelenik az, hogy vajon mit bír ki? Ki bírja el ezt a nyomást, amiben most vannak, vagy elszakad ez a kötél. Na, megnézzük akkor, hogy mit bír ki, mire lehet számítani a következő időszakban. Először az együtt élőknél, hogyan alakul az a kettőjük kapcsolata, abban a viszonylatban a következő 1-2 hétben mit tudhatunk meg arról, hogyan alakul az együtt élők kapcsolata.
Úgy látom, hogy továbbra is meg lesznek a viták, a veszekedés az anyagiak miatt, meg lesz a probléma azért, hogy az a szokásra nincsen elég fedezet, amiben eddig éltek, ahogyan eddig élték az életüket. Úgyhogy itt lehet, hogy ez nehézségeket fog okozni mindkettejüknek, de hát úgy tűnik, hogy azért ez benne van itt a következő időszakban, és a veszekedések is, az anyagiak miatti veszekedés is. Akkor nézzünk még itt, mit jelent itt az özvegyférfi. Lehet, hogy meg lesz itt a kellő bátorság ahhoz, hogy végre megváltoztassa az eddigi meghunyászkodó vagy magába forduló energiát, és itt valami bődöletesen nagy változást hozzon létre, tehát hogy ő a reményei, a vágyai tekintetében, illetve annak a megvalósítása érdekében ő hajlandó lesz olyan félelmeket hátratenni, hajlandó lesz megtalálni a bátorságát, mint a zsákos Bilbó a hegyekben. Szóval aki megtalálja a bátorságát, ez a középső személy is megtalálja a bátorságát, és a reményei és a vágyai miatt elkezd másképp viselkedni. Megnézzük itt a bosszúságot. Itt a veszekedés lehet ugye annak is, vagy a miatt is, hogy persze régen, meg persze, akkor tudtál menni, akkor megvolt ez, akkor megvolt minden, de itt megint azt érzem, hogy itt a realitásokat nagyon figyelmen kívül hagyják, az, hogy megváltozott a régenhez képest minden, tehát így most semmi nem úgy működik, ők maguk sem. És itt mindkettőjük részéről, tehát nem csak az, hogy itt a társ mondja a középső személynek, hanem a középső személy is a társnak, tehát mind a ketten a régmúltat idéz, vagy próbálják újra élni, de egy dolgot figyelmen kívül hagynak, hogy mindketten megváltoztak, a körülmények is megváltoztak, és valószínűleg az anyagi nehézségek pont azért jönnek, így az égieknek a közbeavatkozásaképpen, hogy egyfajta lépésre késztessék őket. Általában ez is benne van a munkahely váltás előtt is, hogy a problémák azért jönnek, hogy muszáj legyen már valamit csinálni, és ne csak üljünk ott a langyos vízbe, és hogy még kibírom ezt is elven, és ilyenkor szokott ilyenbe következni. Hát ebben a kapcsolatban ez várható a következő egy-két hétben. Megnézzük a másikban, mi várható a következő egy-két hétben. Mi várható abban a kapcsolatban, ahol a középső személy és a harmadik személy van. Itt úgy látom, hogy a középső személy rengeteget gondolkodik. Lehet, hogy leginkább az ő saját függőségei akadályozzák abban, hogy ő elinduljon és tegyen valamit a kettejük érdekében, vagy ennek a kapcsolatnak az érdekében. Középen itt vannak a félelmek. Fél attól, hogy nem bírja majd el a saját függőségeivel, fél attól, hogy a harmadik személy nem bír el a középső személy függőségeivel, fél attól, hogy amit a harmadik személy mondott, vagy amit ők elterveztek, az csak csalóka, ábránd, és igazából, ha ő tesz valamilyen lépést, akkor kiderül, hogy nem is igaz, és akkor ő hoppon marad. Tehát rengeteg félelem az, ami itt akadályozza, de mint a másiknál láttuk, ott lehetnek olyan események, ami ezt a félelmet benne csökkentik.
Megnézzük itt az utazást akkor. Lehetnek olyan beszélgetések, ami új reményt adhat itt a középső személynek. Lehetnek olyan dolgok, amelyek őt bíztatják. Még nézzük meg a féltékenységet. Akár az is lehet, hogy a harmadik személyben lesznek félelmek, vagy az anyagiak, vagy az eddigi életével kapcsolatosan, ugye, mint ahogy az elején mondtam, így egész nem véletlenül mondtam el az elején, mert itt végig visszautalás jön arra, hogy bizony itt a múltból hozott mintáinkat nagyon is felül kell vizsgálni, és nagyon is át kell gondolni, hogy mi az, amitől hajlandók vagyunk önként megválni és megváltoztatni, mert itt erre úgy látom, hogy nagy szükség lesz ahhoz, hogy ez a kapcsolat itt tovább lépjen. Még a hamisságra kérnék szépen. Itt bizony, amit az előbb is mondtam, hogy itt lehet az a félelem és a középső szemében, hogy hát ha nem is igaz, hát ha már igaz a harmadik személy részéről az érzelem, hát hogyha ez csak becsap és majd otthagy és a két szék közül a pad alá esek, és hát ha ugyanaz történik, mint a múltban, itt ugye visszautalhat egy múltbeli bizonytalanságra, egy múltbeli döntésképtelenségre, hát ha itt megint én jövök ki rosszul. Akár mind a kettejüknek lehet egy ilyen kétség, ugyanis amikor például egyfajta elköteleződésre készülünk, akkor állandóan előre tolulnak ezek a régi sebeink, de ezek mind azért, hogy nem azért, hogy eléjesszenek, hanem hogy meglássuk, hogy honnan erednek, és mit tudunk ellenük tenni. Hát itt is ez lenne a legnagyobb feladat, ez lenne a tanács mindenkinek, aki nézi, hogy nézzük meg, hogy miért jön elő állandóan a múlt, milyen emlékek jönnek elő a múltból, és akkor megnézni azt, hogy ott mit csináltunk, és ha megint ugyanolyan vagy hasonló dolgok jönnek elő, az azt jelenti, hogy amit ott csináltunk, az nem jó, azon változtatni kell, mert az a fajta megoldás, amit ott tettünk, vagy nem tettünk, mert halogattunk, az nem jó megoldás, azzal nem oldottuk meg, akkor most tegyünk valami mást, próbáljunk ki. Ezért jönnek vissza, és mindaddig visszajön, ameddig a jó megoldást nem választjuk. Így működik az univerzum, így működnek a dolgok, és én remélem, hogy ebből a videóból is azért néhány dolgot sikerül olyat átadnom, amivel a hasznotokat, vagy hát ti magatokat tudjátok megkönnyíteni az életet, és tudtok fejlődni, és jobbá tenni az életeteket. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézzétek a videót. És még lehet a kérdőívet is kitölteni. Szeptember 3-án lesz majd egy élő webinárium az induló önmegértési asztrológiával kapcsolatosan. Arra a kérdőív kitöltése a regisztrációs link tulajdonképpen. Ott lehet megkapni ennek hogyha oda akartok menni, illetve majd augusztus 20-án jelenik meg a weboldal azok számára, vagyis azoknak küldem el a linkjét, akik ebben a kérdőívet kitöltik, és akkor erről a megértési asztrológiáról, az Orion csillagdáról több minden is, és hát minden rajta lesz, az, hogy milyen csomagok, milyen lehetőségek vannak, mit részletesen mit tartalmaz, és akkor augusztus 20-a és 24-e között lesz lehetőség arra, hogy ilyen koránkelő kedvezményével plusz előnyeket élvezzenek, akik már ott úgy döntenek, hogy ők belevágnak.
Úgyhogy ez mind-mind itt van, és a leírásban, illetve az első kommentben megtaláljátok a kérdőív linkjét, ott ki tudjátok tölteni. Nem tart soká, pár perc, és mondom, hogy ez egy olyan asztrológia lesz, ami nem asztrológus képez, hanem benneteket késztet arra, hogy megértsétek, hogy miért történik veled az, ami történik, és ehhez azt találtam ki, hogy mindenkiről személyesen fogok beszélni. Persze le van írva, majd megbeszéljük a webináron is, hogy hogyan, úgyhogy nem nyilvános, és mégis tudja mindenki azt, hogy az ő hogyan van, úgyhogy ez egy nagyon új dolog, egészen más, mint amit eddig bárhol, bárkinél lehetett tanulni. Én remélem, hogy ezzel valami nagyon újat indítunk el, mert nagyon fontos lenne. Én nagyon sok minden jót látok benne, mint ahogy a kártyákban is. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok, és köszönöm, ha kommentben megírjátok a kérdéseket, a véleményeket, köszönöm a lájkokat, a feliratkozásokat, és mondom, megtaláljátok a leírásban, úgyhogy ameddig valahol nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!